Na, végévez, még nem. Ha mi? Mit akarsz? Hagyd békig! Akkor azt kicsúsztál! Megöllek lesett. Nyújtsd meg! Ilyen retkes ki! Jó, megvan! Lekamerázott a félódat! Zalán striptizesz? Yeah. Bozd meg! Elsieltem, hogy zár vagyok! Na ezt nézd meg, unikám! Itt sülnek a finom halok. Jó, Juli! Én maradsz le. Nem adna a pussja! Ebben, nagyokat. Le van fűszerezve olyan, mint az életétre. Sörbe, És még tányáram akkora hús van, nő! Uni, már ötöt megettünk, ma a többire adva adni, csak Te pár vagy elhúz. a finom ember! Csak Szentség se jó, akkor hallok! Ja, Jó! Adná, Huli, te nem tudja hallott, nem jár ma! Nézem akkor adta, jó! Babusztus vagyok! Lehetett az Anzé, tanít, Majd tedd ki már vele. átszokod-e? Tedd ki, te ma! Úgy megeszni a kettővel, megeszed! Kalát és kalát! Tegyük ezt a kalát, szedjük meg! Huninak, mire hazajön? Mi azt nem megszólok? Álltok meg a vízből a kalászokat, kitöröm! Van egy kenyár, Ricsi? Na, Ricsi, hozta a kenyeret! Hey! Jár! Ó, csike jár! Mennyit hozott? Két szelet? 3-4. Ajjaj! Még meleg, hé! Abi, azt egy kicsikét. Ajj, jó, Kuni, nem akkor állni kell jártál! Egy darabot azt Ha jól adok. Nem kell, neki mindent kell lenni. Legsorkok. Sorkalnak fele. Felső fele. Fel az áj. Az úgy. Adsz egy Fogd meg!